Pidana bala girivardhari jaya Pidana bala jaya Pidana bala girivardhari jaya Pidana Yasura Nandana Bhaja Yasura Nandana Bhaja Janaranjana Yasura Nandana Bhaja Yamuna Tira Banachari Yamuna Tira Banachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Jai Om Vishnupad Paramahansa Parvadakacharya Asacharaswati Sisi Maharaj Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories, Shri Shri Guru and Gauranga. Glories to Srila Prabhupada. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pistaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Chanir Viseshanvari Prasthita Deshatani Panchakopa Tirubhashta Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. That's when you know you're old, you're always there. Innen lehet tudni, hogy öreg vagy, már mindig van valami. So today I guess will be my last day in speaking. A mai nap az utolsó, amikor beszélek. And I think this evening also. Remélhetőleg este is. And tomorrow morning we leave, late in the morning. Holnap késő délelőtt fogunk elmenni. But I think someone else will give class tomorrow morning. Holnap reggel valaki más ad leckét majd. So I think I've told you when I found out I would be Prabhupada's servant, just the evening before I became his servant. Mondtam nektek, hogy akkor tudtam meg, hogy Prabhupád szolgája leszek, az előtti este, amikor ez elindult. And that was after 10 days of his being in New Vrindavan. Akkor már 10 napja voltam új Vrindavanban. And I wasn't happy because I didn't get to see him during those 10 days. I wasn't happy during those 10 days he was in New Vrindavan. I didn't get to see him. Nem voltam boldog, mert az alatt a 10 nap alatt nem láthattam Srila Prabhupádat. Because I was in the kitchen cooking all the time. Mert a konyhában voltam, egész nap főztem. And then when Maharaj came into the kitchen and said, "Do you want to be Prabhupada's servant?" Aztán Maharaj bejött a konyhába és megkérdezte, hogy akarsz-e Prabhupád szolgája lenni. Who could imagine? Ki tudná ezt elképzelni? I said it was 3 months before
I was in Los Angeles and I got to see him every day for a week. És akkor mondtam, hogy 3 hónappal korábban Los Angelesben voltam, és minden nap láthattam őt egy héten keresztül. I got to go on the morning walk every day in Los Angeles. Minden nap mehettem vele reggeli sétára Los Angelesben. And the afternoon darshan in the garden, I got to sit in the garden every afternoon. És a délutáni darsanon, ami a kertben volt, akkor minden nap ott ülhettem a kertben. And I was handed the Krishna book. Én adtam át neki a Krishna könyvet. Every afternoon in the garden, the devotee would read Krishna book story to Prabhupada. Minden délután a Krishna könyvből olvastam fel a bakták Prabhupádnak. And that was the first time I had, other than getting my initiation beads for 5 minutes, it was the first time I got to spend time with Srila Prabhupada. Ez volt az első alkalom azután, hogy 5 perc alatt megkaptam a dzsapámat avatáskor, hogy Srila Prabhupád közelében lehettem. And it was the first time I got to see Prabhupada had a servant. És az volt az első alkalom, amikor láttam, hogy Prabhupádnak van egy szolgája. And that to me was just amazing. Prabhupada actually had someone who was his personal servant. Nekem ez lenyűgöző volt, hogy Srila Prabhupádnak igazából van egy személyes segítője. And I would watch him. És figyeltem őt. Prabhupada would come back from the morning walk. He'd greet the deities and the servant was always right behind him holding his cane. Prabhupád visszajött a reggeli sétából, üdvözölte a murtikat, a szolgája ott volt közvetlenül mögötte, fogta a botját. Then he'd follow Prabhupada to the Vyasa-san. Aztán követte Prabhupádot a Vyasa-szánig. Again, he'd put his glasses there, open the Srimad Bhagavatam, all these little things. Oda tette a szemüvegét, kinyitotta neki a Bhagavatamot, ezek a pici dolgok. So I started watching the servant. Szóval elkezdtem figyelni a szolgát. Finally, after about the second day, the servant saw me looking at him and he gave me this look, why are you looking at me, you know? És második nap a szolga észrevette, hogy egyfajtában őt figyelem, és így rám nézett, hogy most miért nézem őt. So then I kind of started looking at Prabhupada again. És akkor újra elkezdtem inkább Prabhupádot figyelni. But I was just fascinated to think that someone took care of him. De lenyűgöző volt látni, hogy valaki gondoskodik Prabhupádról. I didn't think that I should be his servant. I wasn't jealous of him. I just found it wonderful somebody could do that. Nem gondoltam, hogy nekem kéne azt csinálni, nem voltam irigy rá, csak gondoltam, hogy milyen lenyűgöző, hogy valakinek ez a szolgálata. But I did get to go on the morning walk there in Los Angeles. De mentem velük a reggeli sétára Los Angelesben. And for almost a week in the garden, we'd all go in the garden. Just 4 or 5 of us would go in the garden with Srila Prabhupada. És a délután a kertben pedig nem voltunk sokan, csak 4-5-en voltunk együtt Prabhupáddal. And the first day I went in, devotee gave me the Krishna book and said, when Prabhupada asked, you read Krishna book. És akkor első nap, amikor oda mentem, akkor a bakták kezembe nyomták a Krishna könyvet, és akkor mondták, hogy ha Prabhupád kéri, akkor olvasd a Krishna könyvet. Because the previous reader, he went back to his temple after getting initiation. Mert aki előtted olvasott, az visszament a templomába, miután avatást kapott. So once that happened, that means now you're the designated Krishna book reader. You don't pass it around one person to the next. És miután ez megtörténik, akkor te vagy a kijelölt Krishna könyv olvasó, ez nem egy olyan dolog, mint továbbadsz valaki másnak. One of my first services in New Vrindavan was reading the Krishna book. Az egyik első szolgálatom új Vrindavanban ez volt, hogy olvassam a Krishna könyvet. Everyone would take lunch and I would read Krishna book while they were eating. Mindenki ebédelt, én meg olvastam a Krishna könyvet, amíg ebédeltek a bakták. And then in the brahmachari ashram in the evening, I would repeat the story from my memory, whatever I remembered. I would tell the story as everyone else laid down to go to sleep. És este a brahmachari ashramban, miközben a többiek lefeküdtek, akkor ahogy emlékeztem, újra elmeséltem a történetet. See, that's the nature of devotional service. Ez az odaadó szolgálatnak a természete. It expands. Kiterjed. The more you do, your reward is more service. Minél jobban csinálod, a díj, amit elnyersz, az még több szolgálat. Not more vacation days. Nem pedig több szabad nap. In the material world, you work 5 years, you get so many time. 10 years, you get more time. The more you work, the more time off you get.
az anyagi világban, ha dolgozol 5 évet vagy 10 évet, akkor egyre több lesz a szabadságod. Minél többet dolgozol, annál több szabadságod lesz. Everything transcendental is the opposite. De minden, ami transzcendentális, az ellentétes. So in devotional service, the more service you do, the more service you're given. Az odaadó szolgálatban minél többet csinálsz, annál több szolgálatot fogsz kapni. And I guess I learned very quickly sitting in front of Prabhupada in that little garden, just watching him. És azt hiszem, gyorsan megtanultam, ahogy ott ültünk ebbe a pici kertben, és csak néztem Srila Prabhupádot. He never said, looked at me and said, read. Sose nézett rám, és mondta azt, hogy olvas. He just looked at you. Hanem csak rád nézett. And you had to know what to do. És tudnod kellett, hogy mit kellett You csinálni. had to see the signals he gave you. Fel kellett ismerni azokat a jeleket, amiket adott. The first day I'm there holding the Krishna book. Első nap fogtam a Krishna könyvet, And he looked at me. és rám nézett, He said, I like the cowherd boys very much. és azt mondta, hogy én nagyon szeretem a tehénpásztor fiúkat. That was May 1972. Ez 1972. Májusban volt. Oh, as time passed, 3 years later, it was March 1975, 3 years. És aztán 3 évvel később, 1975. márciusban, It was in Atlanta, ISKCON Atlanta. Atlantában voltunk, It was evening time. este. So evenings mean 10 o'clock at night, I'm in his bedroom with him to give him massage. És lefekvéskor este 10-kor ott voltam a szobájában, hogy masszást adjak neki. Prabhupada would sit up or lie down on the bed and I would be sitting on the floor. Prabhupád lefeküdt az ágyra, vagy ült az ágy szélén, én meg ültem a földön az ágy mellett. And he was sitting back and I was massaging him. He saw there was a painting on the wall. És ahogy ott ült és masszíroztam, akkor látta, hogy van egy festmény a falon. And it was a painting that had Krishna Balaram. They were young boys, És a festményen Krishna és Balaram fiatal fiúk voltak. maybe 7 years old. Olyan 7 éves körüliek. And of course, cowherd boys were with him. És persze ott voltak velük a tehénpásztor fiúk. And also in the photo you would see so many calves És sok borjú volt ott. painting. Egy festmény. And as I was massaging him, he was looking at the painting. És ahogy masszíroztam őt, akkor nézte ezt a festményt. And he said, I like the cowherd boys very much. És akkor azt mondta, hogy én nagyon szeretem a tehénpásztor fiúkat. And he just kept staring at the painting. És csak így nézte a festményt. Then he said every day after breakfast, Krishna and Balaram, they would go into the forest. És aztán azt mondta, hogy minden reggel Krishna és Balaram reggeli után kimennek az erdőbe. With their friends. A barátaikkal. And the calves. És a borjakkal. He said they were just young boys, they were herding the calves. Már amikor pici fiúk, akkor terelik a borjakat. And of course before they left, because they stayed there all day, so their mothers would make them lunch. És persze, amikor kimennek, akkor ott maradnak egész napra, és az anyukájuk készít nekik ebédet. Little tiffins. Kis ételhordókban. And Krishna and Balaram, of course, they had very nice opulent prasadam. He said there would be kachori, ladu, like that. És mivel Krishna és Balaram nagyon gazdag praszádamot kap, akkor nekik vannak kacsorik, vannak laduk. And the cowherd boys, their prasadam wasn't the same like chapatis, dal, rice. De a tehénpásztor fiúk ebédje az egyszerűbb volt, csak csapáti, rizs, dál. And after playing all morning and herding the calves, then they would sit down És aztán reggel játszanak, terelik a borjakat, és utána leülnek, to have lunch. hogy megebédeljenek. And sometimes the cowherd boys, they'd steal Krishna's lunch. És a tehénpásztor fiúk néha ellopják Krishnának az ebédjét. And they would play keep away, start passing it around. És akkor így egymásnak adogatják. And then they would give Krishna one of their lunches. És Krishna meg az ő ebédjüket akarja. Whole time I'm squeezing his legs, rubbing his feet. És közben meg masszírozom a lábát, nyomkodom. And then he looked at me. És aztán rám néz. He said, I just want to go back home, back to Godhead and eat kachuri and ladu with Krishna.
Én csak vissza akarok menni a lelki világba, és ott Krishnával kacsorit meg ladot akarok enni. Then he closed his eyes. Becsukta a szemét. So in the garden, back 1972, this is before I'm Prabhupada's servant. Visszamegyünk 1972-be a kertbe, ez még az előtt volt, hogy Prabhupád szolgájává váltam. And first time I got to see, devotee has a sense of humor. És ez volt az első alkalom, amikor láttam, hogy a baktáknak van humorérzéke. Prabhupada was funny. Prabhupád vicces volt. One afternoon he always sat up straight. Always back was very straight, but he sat up more straight. He puffed his chest out. Prabhupád mindig egyenesen ült, de ez alkalommal kifejezetten kihúzta magát, és így kitolta a mellkasát. Govinda Mari Purusham Tamaham Bhajami. He said, we're proud to be servants of Krishna. Mi büszkék vagyunk arra, hogy Krishna szolgái vagyunk. I never heard that word before with a devotee. Ezt a szót sose hallottam még egy baktára használva. Always heard humble. Devotee is humble. Mindig azt hallottam, hogy alázatosnak kell lenni. Grave. Komolynak. Silent, quiet. Csendesnek. Not proud. Never heard devotee was proud. Nem büszkének, és sose hallottam még egy baktának büszkének kéne lenni. He said, that's our pride, that we're servants of Krishna. Azt mondta, hogy ez a mi büszkeségünk, hogy Krishna szolgái vagyunk. He said, everyone is servant. Mindenki egy szolga. Serving their spouse, their family, their boss. Szolgálja a feleségét, a családját, a főnökét, their dog. A kutyáját. He said, but our pride is we're servants of Krishna. De a mi büszkeségünk, hogy mi Krishna szolgái vagyunk. Govinda Mari Purusham Tamaham Bhajami. Another time we're sitting there. Imagine, we're all just young, 20, 19, 22, young boys. Egy másik alkalommal, amikor ültünk vele, és emlékezzetek rá, hogy mindannyian nagyon fiatalok voltunk, 20-19 éves fiatal fiúk. And he looked at us and said, what color is Krishna? Ránk nézett és megkérdezte, hogy milyen színű Krishna. That's the first time I could understand. Prabhupada asked funny questions. Ekkor értettem meg, hogy Prabhupád kérdez vicces kérdéseket is. It seemed like most basic question. Why is he asking this question? Ez a legalapvetőbb kérdés. Miért tesz fel egy ilyen kérdést? Of course, I had an idea. Persze volt egy elképzelésem. But I thought, I'm not raising my hand. De gondoltam, hogy én nem teszem fel a kezem. So one of my godbrothers raised his hand. Az egyik Isten testvérem feltette a kezét. He was smart. Okos volt. He said, Srila Prabhupada, it's described in the Krishna book. Srila Prabhupada a Krishna könyv úgy írja le, that he's blackish like the monsoon rain cloud. Hogy ő feketés, mint a monszun felhő. So he quoted Shastra, he quoted Krishna book. A Sásztrát, a Krishna könyvet idéztük. Prabhupada just came published 1 year before. Prabhupada translated, Prabhupada purported 10th canto. Amit Prabhupád adott ki, ő fordított, ő látott el magyarázatokkal a 10-ének alapján, és csak egy évvel korábban jött ki. He must be right. Jónak kell lenni a válasznak. Prabhupada shook his head. That's the first time I saw that shake, Prabhupada shake. Prabhupád megrázta a fejét, ekkor láttam először ezt a fejrázást. He said, no, he's blue like the sky. Nem, ő kék, mint az ég. He said, the sky is blue because it's reflecting Krishna's bodily effulgence. Az ég azért kék, mert visszatükröződik benne Krishna testi ragyogása. If it's light out here, you can see blue sky all day, every day. Hogyha süt a nap, akkor egész nap láthatod a kék eget. Every day you're seeing Krishna. Minden nap láthatod Krishnát. That's what the Guru does. He lets you see how to see Krishna. Ez amit csinál egy guru, hogy megtanít arra, hogy hogyan lásd Krishnát. Later when I became his servant, in that same place, New Dwarka, I would pick jasmine. Ugyan ezen a helyen, ott új Dvárokában, amikor már a szolgája voltam, szedtem jázmint. Called it Night Queen. Úgy hívták, hogy az éjkirálynő. Night jasmine. You must have it here somewhere. As soon as the sun goes down,
when that jasmine is blooming, oh, you can smell all around this fragrance. Éjszakai jázmin, ahogy lemegy a nap, ez a jázmin kinyílik, és mindenhol lehet érezni az illatát. So before the evening massage, I would pick it. He told me, you pick that jasmine. I would pick it and put it on Prabhupada's pillow. És akkor a masszázs előtt szedtem ebből az éjszakai jázminból, és rátettem Prabhupádnak a párnájára. So I would give him massage. He would lie down with his head sideways next to the jasmine on the pillow. És masszázs közben lefeküdt, rátette a fejét a párnára, egy oldalra fordította a fejét, és közvetlen az orra előtt volt a jázmin. Then with every breath, you could smell, the whole room would smell of this jasmine. És akkor minden lélegzetvételnél érezhette az illatát, igazából az egész szobában lehetett érezni. The one evening as I'm squeezing his legs, he said, this is Krishna. Egyik nap masszíroztam a lábát, és azt mondta, hogy ez Krishna. It's not difficult to see Krishna. Nem nehéz látni Krishnát. He's everywhere, he's in everything. Mindenhol ott van, mindenben benne van. I told you yesterday, he said, when the bomb comes, we say, here comes Krishna. Mint ahogy mondtam tegnap, amikor jön a bomba, akkor azt gondolod, hogy itt jön Krishna. The devotee sees Krishna everywhere. A bakta mindenhol Krishnát In látja. his whole creation, he's everywhere. Az egész teremtésben, mindenhol. Here in a place, mode of goodness, very easy to see Krishna everywhere. Every flower, every tree, everything Krishna. Ezen a helyen, itt a jóság köterjében nagyon könnyű látni Krishnát mindenhol, mindenben, minden virágban. So that was my first days around Srila Prabhupada. Szóval ezek voltak az első napjaim Srila Prabhupáddal. So imagine, 4 or 5 days I'm in the garden Szóval 4-5 napig ott voltam a kertben, and I get to read Krishna book to him. és nekem kellett olvasni a Krishna könyvet. In the morning walk, I get to go on the morning walk with him. És a reggeli sétán vele kellett mennem. And at the end of the morning walk, Prabhupada would go back. There was a side door to his place. He'd go in there and he'd walk up the stairs. És aztán a reggeli séta végén volt egy mellékajtó, és hogy Srila Prabhupád bement, fölment az emeletre a szobájába. And whoever was on the morning walk, we would be there in the hallway just watching Prabhupada walk up the stairs. És akik jelen voltak a reggeli sétán, mi álltunk a folyosón, és néztük, ahogy fölmegy a lépcsőn. So the one day he started walking up. Egyik nap kezdett felmenni, He got to about the 3rd stair és körülbelül a 3. lépcsőfokon állt, and he looked at me. és aztán rám nézett. He said, Sutta Goswami. Why did he say Sutta Goswami? Miért mondta, hogy Sutta Goswami? Because I was reading Krishna book every day. I was reading Srimad Bhagavatam. Sutta Goswami said, Sutta Goswami Uvacha. He saw Sutta Goswami. Mert olvastam a Krishna könyvet, ami azt jelenti, hogy a Bhagavatamot olvastam, Sutta Goswami ezt mondta, Sutta Goswami ezt mondta. But always teaching you something. De mindig tanított valamit. Another time as he was walking up the stairs, he got halfway up the stairs. Másik alkalommal ment fel a lépcsőn, és a felénél járt körülbelül. And he looked all us youngsters, Visszanézett ránk fiatalokra, you. mint te. He said, I used to run up the stairs. Mondta, hogy régen csak felszaladtam a lépcsőn. He said, that desire hasn't changed. I still want to run up the stairs. A vágy nem változott, most is fel akarok szaladni. But now I can't. De most már nem tudok. He said that to me 53 years ago. Now I understand it very, very well. There's no more running up the stairs. 53 évvel ezelőtt mondta, és most értettem meg, hogy mit jelent, hogy nem szaladunk fel a lépcsőn. People wonder when Prabhupada said, do this, eat less, sleep less, all these things. Prabhupád mondta, hogy aludj kevesebbet, mondott mindenféle dolgot. If you live long enough, the day will come. You're going to eat less, you're going to sleep less, everything. De ha megéred, akkor ez lesz a program, hogy egyél kevesebbet, aludj kevesebbet. I remember a few years ago I would think, I must have hurt my knee. When's it going to start feeling better? Pár évvel ezelőtt emlékszek rá, hogy azt hittem, hogy megütöttem a térdemet, mert fáj, de aztán kicsit jobb lett.
You know, maybe I pulled a muscle, maybe I twisted something. Lehet, hogy meghúztam egy izmot, vagy valami kificamodott. Then one day you understand, this is it. De aztán egy nap rájössz, hogy hát ez This már is ilyen, how you feel now. ez már ilyen, így fogod magad érezni ezen túl. No more running up the stairs. The body's changed. Nem szaladsz fel a lépcsőn, megváltozott a test. You know, for me it's even more ridiculous sometimes. Számomra ez még nevetségesebb időnként. Only time I see myself is when I put tilak on. Csak akkor látom magam, amikor tilakot teszek. And rarely when I shave. You can see I don't shave every day, every few days. Vrindavan, you can get away every few days, 3, 4, 5, 6, 7. És néha, amikor én borotválkozom, nem borotválkozok minden nap, 2-3 naponta, Vrindávonban van, hogy 4, 5, 6 nap, 7 napot is eltöltök úgy. So if I get on social media, if I watch Following Srila Prabhupada, so many photos, so many videos, És aztán, hogyha felmegyek a közösségi médiára, és rámegyek a Kövess Prabhupádotot, és látok videókat, fényképeket, I see this youngster next to Prabhupada. nézem ezeket a fiatalokat, hogy Prabhupád mellett, I recognize him. fölismerem őket, It was me long time ago. és az én vagyok sok-sok évvel ezelőtt. This person I don't recognize. I don't, who are you? Ezt az arcot nem ismerem föl, nem tudom, ez kicsoda. Changing bodies. Változik a test. But the soul, eternal, never changes. De a lélek az örök, az sosem változik. I talked to my god brothers. I told you Pradyumna, Shyamasundar. Beszéltem az Isten testvéreimmel, Pradyumnával, Shyamasundárral. I was with them 53 years ago for a year traveling with Srila Prabhupada. Velük voltam 53 évvel ezelőtt, utaztunk egy hónapot Prabhupáddal. We talked a month ago. Találkoztunk egy hónappal ezelőtt. Pradyumna and I were there at Bhakti Center with Radhanath Swami. Pradyumnával ott voltunk a Bhakti Centerben Radhanath Maharajjal. And we called Shyamasundar, who was in California, the other side of the country. Felhívtuk Shyamasundart, aki Kaliforniában az ország másik végén volt. We had so much fun just talking about Prabhupada. Nagyon jól éreztük magunkat, csak hogy beszélgettünk Srila Prabhupádról. Things that he did, things that he said. Dolgokról, amiket csinált, amiket mondott. When I heard them, just like they were 50 years ago, exact same people. És amikor hallgattam őket, pont olyanok voltak, mint 50 évvel ezelőtt, ugyanazok az emberek. Shyamasundar, I think he's 83 years old. He sounded just like he did when he was 23 years old. Shyamasundar 83 éves, de pont ugyanúgy hangzott, mint amikor 25 volt. Pradyumna was 77. Pradyumna 77. But everyone the same. De mindenki ugyanolyan. Same, they have the same attachment for Srila Prabhupada, the same love for Srila Prabhupada. Ugyanaz a ragaszkodás Srila Prabhupád iránt, ugyanaz a szeretet Srila Prabhupád iránt. But the body changes. De a test az változott. Prabhupada would always help you understand. Prabhupád mindig segítette, hogy megértsük. I said I was always, on the morning walk, I'm always next to him because I'm holding the microphone. Reggeli sétán mindig ott voltam közvetlenül mellettem, mert én tartottam a mikrofont. So now this was 1975. Ez 1975-ben volt. I'd been his servant for over 2 years. Akkor már több mint 2 éve szolgáltam. And we're on a morning walk in Mexico City. És volt egy reggeli séta Mexikó városban. In a botanical garden. Egy botanikus kertben. That's the other place Prabhupada would walk, botanical gardens, very beautiful trees, gardens, flowers. Ez egy másik hely, ahol Prabhupád szívesen sétált, botanikus kertek, nagyon szép fák, bokrok, virágok. So as we're walking along, and next to him there are the sannyasis, the GBC, temple presidents. Sétáltunk, és ott voltak mellette a szannyászik, a GBC-k, a templom prezidentek. And Prabhupada had his cane. Prabhupádnak meg ott volt a botja. Always had his cane. Mindig nála volt a botja. Sometimes I wondered why he had his cane, because he would just flick it around. Néha gondolkoztam, hogy minek van egyáltalán botja, mert itt csak lóbálta. But it made a good pointer. De nagyon jól lehetett vele mutogatni. He pointed at a tree. Rámutatott egy fára, Was dead. ami halott volt. And he pointed and he looked at us.
he said, why is the tree dead? Rámutatott és megkérdezett bennünket, hogy miért halott ez a fa. I knew, don't try to answer the question. Tudtam, hogy ilyen kérdéseket nem szabad megpróbálni megválaszolni. First thing I learned, let everyone else look like a fool. I'm already a fool. I don't need to increase it. Az első dolog, amit megtanultam, hogy hagyd másokat, hogy bolondot csináljanak magukból. Én már így is elég bolond vagyok, nem kell, hogy azt még növeljük. Some of the others, they'd be very eager. Mások meg nagyon lelkesek voltak. An opportunity to speak with Srila Prabhupada. A lehetőségre, hogy beszélhetnek Srila Prabhupáddal. They're looking forward to such an opportunity. Várták, hogy egy ilyen lehetőségük legyen. The first one was GBC Sannyasi. És az első GBC Sannyasi. Srila Prabhupada died, became diseased. Srila Prabhupád azért halt meg, mert beteg lett. Prabhupada shook his head. Prabhupád megrázta a fejét. So now, of course, everyone's thinking. És akkor persze mindenki elkezd gondolkozni. So next devotee takes his turn. Következő bakta kihasználja az alkalmat. What did he say? Mit mondott ő? Why is it dead? Miért halott? He said it became old age. Mert öreg lett az öregség miatt. Now we're covering Bhagavad Gita, right? A Bhagavad Gita-ról Old age, disease, death. It has to be not the one, it's the other. Betegség, öregkor, halál. Hát ha nem az egyik, akkor a másik. Prabhupada shook his head. Prabhupád megrázta a fejét. And I'm just standing there with the microphone. Én meg csak ott állok, fogom a mikrofont. And I'm thinking, what does he want to hear? És akkor azon gondolkozok, hogy mit akar hallani. Not old, not diseased. Nem a betegség, nem az öregség. I've been with him a long time. I should know by now. Már régóta vele vagyok, nekem ezt tudnom kéne. I'm not thinking, what do I think? I'm trying to understand, what does he want to hear? Nem azon gondolkozok, hogy én mit gondolok, hanem azon gondolkozok, hogy mi az, amit ő akar hallani. So then I looked at him. És akkor ránéztem. What did I say? Why is it dead? Mit mondtam? Miért halott? Why did it die? Miért halt meg? Same reason everything dies. Ugyanazért az okért, amiért mindenki meghal. I said the spirit souls left. Mert a lélek elhagyta. Prabhupada shook his head. Yes. Prabhupád bólogatott. It wasn't anything I would think, but I'm thinking, what's he thinking? Nem az volt, amit én gondoltam, hanem amiről úgy gondoltam, hogy ő gondolja. Why does anything die? You can say had a heart attack, a disease, old age. There's only one reason we die. Spirit soul leaves the body's dead. Miért halhatott meg? Lehet, hogy valaki beteg, vagy öreg, szívrohama van, de végső soron mindenki azért hal meg, mert a lélek szikra elhagyja a testet. That's what you get when you associate with the pure devotee. You start to see things in a different way. Ez az, amikor társulsz egy tiszta baktával, hogy kezdesz másképpen látni dolgokat. Instead of just seeing things in the same old mundane materialistic ways, he makes you start to see things from a different level. Ahelyett, hogy ugyanúgy anyagi szintről nézni a dolgokat, elkezd átalakítani, hogy egy másik szintről, egy lelki módon lásd a dolgokat. I remember in Hawaii on a morning walk. Morning walks were very instructive. Emlékszek az egyik hawaii reggeli sétára. A reggeli séták mindig tele voltak utasításokkal. Even sometimes condensed, like condensed Bhagavatam class. You could learn as much on a morning walk as you could in Bhagavatam class. Volt olyan, hogy olyan volt, mint egy sűrített Bhagavatam lecke. Legalább annyit tanulhattál egy reggeli sétán, mint egy Bhagavatam leckén. He left his room in Hawaii, came down the stairs, he's walking to the car. Kijött a szobájából Hawaiion, lesétált a lépcsőn, és akkor oda ment a kocsihoz. And on the ground, on the asphalt, the parking lot, there's bird poo. És az aszfalton, a parkolóban volt madárürülék. And he pointed to it with his cane. Rámutatott a botjával. He says, what does this mean? És megkérdezte, hogy ez mit jelent? Well, I was thinking, what does it mean? It means a bird's pooping, that's what it means. Mit jelent? Hát, hogy a madarak kakírnak. What does it mean? Mit jelent? Anyone want to try to guess?
There's no failures if you say something wrong. Attachment. You just have to try to think what a devotee sees, how he sees everything in this world. He sees everything very differently. Nincs rossz válasz, csak gondolkozzatok, egy bakta mindent ebben a világban más. You're always asking questions. What do you say? Mindig kérdezel, most mit mondasz? Why? Why is that poo there? Miért van ott a madárkaki? He said because the bird sits in the same place every night. Azért, mert a madár minden éjjel ugyanazon a helyen van. It's not that it's spotted all over. You'll see one spot. There's so much bird poo there. Nem itt, meg amott van, hanem egy helyen van, és azért van annyi madárkaki egy Because helyen. that's where the bird lives. Azért, mert ott él a madár. He's no different than you. You live in your little pigeonhole room. He lives in his little pigeonhole place in the tree. Olyan, mint te vagy. Te is élsz a saját kis galambfészkedben, ő is él a saját kis galambfészkében. So then he'd say, what's the difference between us and the bird, us and the dog, us and the animals? Only difference is we can become Krishna conscious. Mi a különbség köztünk és a madarak között, köztünk és a kutyák között, köztünk és az állatok között? Egyetlen egy különbség van az, hogy mi Krishna tudatossá tudunk válni. Otherwise, we think we're so different from the animals. We're the same. There's no difference. They're all eating, sleeping, mating, and defending. All the living entities doing the same thing. Azt hiszük, hogy annyira különbözőek vagyunk, de ugyanazt csináljuk, mint az állatok. Eszünk, alszunk, védekezünk, párzunk. Igazából teljesen egyformák vagyunk. I saw that last night while we're taking prasadam. One of your many cats was there by my chair. Tegnap este, amikor vacsoráztunk, akkor a sok-sok macskátok közül az egyik ott volt. Acting so sweet. Nagyon édesen viselkedett. He didn't care about me. He thinks if I'm sweet, maybe he'll give me some food. He just wants food. Nem én érdekeltem, hanem úgy gondolta, hogy ha kedves velem, akkor majd adok neki valamit enni. If I wag my tail the right way or I rub up against him, pet him, maybe he'll be nice to me, give me some food. This is what we all do. Hogy tekergetem a farkamat, meg hozzádörgölőzök, akkor majd lehet, hogy fog adni nekem valamit enni, és mindannyian ezt csináljuk. You have a dog, the dog looks at you with those longing eyes. Látsz egy kutyát, és sóvárgó szemekkel rád néz. They only want food. Csak enni akarnak. So Prabhupada, he would explain things. He would make you see things on different level. Prabhupada elmagyarázott dolgokat, és rávett arra, hogy egy másik szinten lásd őket. San Francisco, one of my first morning walks with Srila Prabhupada. San Franciscóban az egyik első reggeli sétámon. Another botanical garden. Egy másik botanikus kertben. Beautiful park. Csodálatos park. And off in the distance, few kilometers, you could see the skyline, San Francisco. És lehetett látni egy pár kilométerre San Franciscónak, a városnak a fényeit. You know, in the United States, San Francisco, at least when I grew up, was a very special city, beautiful city. És San Francisco az Egyesült Államokban, legalább amikor én felnőttem, egy nagyon különleges városnak számított. Golden Gate Bridge. A Golden Gate híd. Big, it was painted like golden color, orangish color, but it was famous in the US. Songs about San Francisco. Ilyen arany-narancsos színre van festve, és nagyon híres Amerikában. Vannak dalok, amik San Franciscóról szólnak. And as we're walking, you could see all the skyscrapers. És ahogy sétáltunk, láttuk a felhőkarcolókat. Then we walked to this one spot and Prabhupada stopped. És aztán odaértünk egy pontra, és Prabhupada megállt. It was a children's playground. Egy játszótér volt. So there's different things, swings and up and down things. And Voltak hinták és másféle hinták. and there was a gate. És volt egy kapu. And there was this metal sign, you know, nice wrought iron sign, and it said, Children's Fantasy Land. És akkor volt egy ilyen fémből egy ilyen kiírás, hogy gyerek fantázia ország. So Prabhupada stopped with his cane and he went, Children's Fantasy Land. És akkor Prabhupada megállt, és így elmutatott a feliratra, hogy gyerekek fantázia országa. Then he took his cane and went to the skyscraper, said, Adult Fantasy Land. És akkor fogta a botját, rámutatott a felhőkarcolókra, és azt mondta, hogy felnőttek fantázia országa.
Wasn't impressed. Adult fantasy land, huh? Nem nyűgözte le, csak annyit mondott rá, hogy felnőttek fantázia országa. Everywhere. He could show you. He could show you the illusion. He could show you Krishna. Mindenhol megmutatta neked az illúziót, megmutatta neked Krishnát. You know, you're not all English speaking, but Prabhupada was so expert with English language. Ti nem beszéltek mindannyian angolul, de Prabhupada nagyon szakértője volt az angolnak. It's like we have the skyscrapers. Vannak a felhőkarcolók. Literally describes it. Buildings up in the scraping the sky or going into the sky. Amik szó szerint ezt csinálják, hogy olyan magas épületek, hogy megkarcolják a felhőket. Do you know what he called them? Tudjátok, hogy hívta őket? Skyscrapers. Okay. Scrap means trash, junk, scrap. When you no longer want something, it's scrap. So he called them skyscrapers. Úgy hívta ők, hogy felhő szemetek. Hogyha valami már nem kell, akkor az egy szemét. Democracy, you understand. A demokráciát, azt tudjátok mi? What did he call democracy? Hogy hívta ő a demokráciát? You know? Demon crazy. Démonok őrültsége. Demon crazy democracy. Huh? We see now everybody arguing this side of this liberals, conservatives. They're all bad, all demon crazy people. Láthatjuk, hogy a liberálisok mindig vitatkoznak a konzervatívokkal, de mind a két oldal az csak démon. And unfortunately, I even see devotees arguing one side, other side, not realizing wet stool, dry stool, it's all stool. Sajnos látom néha, hogy a bakták is ezen vitatkoznak, és nem értik meg, hogy a ürülék lehet nedves vagy száraz, attól még ürülék. Opens your eyes, torchlight of knowledge. Kinyitja a szemedet a tudás fákja lángjával. That's the business of the spiritual master. To make you see things. Ez a lelki tanítómester a dolga, hogy rávegyen, hogy láss dolgokat. I always tell everyone, going to India for me very difficult. Mindig mondom, hogy nekem Indiába menni nagyon nehéz volt. When I first went there, first 2 months I was fine. Amikor először oda mentem, az első 2 hónapban rendben voltam. October, November, December came. Október, november, aztán jött december. And after leaving Vrindavan, Prabhupada went to the city Ahmedabad. És Vrindavan után Ahmedabadba ment Prabhupada. And he did a Pandal program. És ott csinált egy pandál programot. Every night 10,000, 15,000 people coming to hear. Minden nap 10-15 ezer ember jött hallani tőle. And coming to see his dancing white elephants. És azért, hogy lássák a táncoló fehér elefántjait. His Western Vaishnavas. Ezeket a nyugati vaisnavákat. Fascinated. They were fascinated by us. Teljesen lenyűgözte őket, mi teljesen lenyűgöztük őket. It was there I got my first illness. Ott lettem először beteg. Serious illness. Komoly beteg. It was malaria for the first time. Maláriás lettem először. I didn't even know what was happening, but I was so sick, I thought I would die. Nem is tudtam, hogy mi történik, de annyira beteg voltam, hogy úgy gondoltam, hogy meg fogok halni. Malaria has certain symptoms and progressions. A maláriának különböző szimptomái vannak, és különböző lépéseken megy keresztül. You feel like you have a really bad flu most of the time. Leginkább úgy érzed magad, mint egy nagyon rossz megfázás. Then at one time during the day your fever shoots up. És aztán egy nap a lázad az kilövel. In about 5 minutes it goes up 3-4 degrees Celsius, just like that. 5 perc alatt 3-4 fokot emelkedik. Can't even open your eyes, any light, blinding, pain, your head's pounding. Ki se tudod nyitni a szemedet, bármilyen fényt látsz, az elvakít és lüktet a fejed. Of course, I never had anything like that in my life. 20 years old, I never felt so sick. Persze sose volt még ilyen tapasztalatom, 20 évesen sose voltam ilyen beteg. Well, we were staying at one life member's house. Ott voltunk egy támogatónak a házában.
So they called the doctor, És akkor hívtak egy orvost, homeopathic doctor. egy homeopátiás orvost. You all know homeopathy? Ismeritek a homeopátiát? So that was the first time this doctor comes in. He has his little black bag, like this big. Jött az orvos, és volt neki egy pici fekete táskája. He opens it up. Kinyitotta, Just 100 different bottles of pills. és volt benne 100 különbözőféle gyógyszer. They all look exactly the same, little white sugar pills, all different bottles. És mindegyik pontosan ugyanúgy nézett ki, pici fehér bogyók. So he gave me the one bottle. You take 2 pills, put under your tongue like that. És akkor adott egy üvegcsét, és akkor mondta, hogy 2 gyógyszert tegyél be a nyelved alá. Within 24 hours, I was feeling better. És 24 óra múlva jobban éreztem magam. I remember sitting in the bed, Prabhupada coming into the room. Emlékszek, hogy ültem az ágyon, Prabhupád bejött a szobába. I hardly remember it. I was so sick, delirious with fever. Addig emlékszek rá, annyira mámoros voltam a láztól. So then I started to feel better. És aztán kezdtem jobban érezni magam. And Prabhupada came to see me. He said, "How are you?" És akkor Prabhupád bejött, megkérdezte, hogy vagy. I said, "I'm better, Srila Prabhupada." Mondtam, hogy jobban vagyok, Srila He said, Prabhupád. "Very good." Nagyon jó. I said, "Prabhupada, I've never been so sick in my whole life." Prabhupád, egész életemben nem voltam még ennyire beteg. He looked at me. He said, "Really?" Rám nézett, tényleg? He said, "Disease is our natural condition." A betegség a természetes állapotunk. He said, "To be healthy," he said, "very unusual." Egészségesnek lenni az nagyon szokatlan dolog. Later on, I started to remember what he said. Disease, our natural condition. Később kezdtem emlékezni erre, hogy mit mondott, hogy a betegség a természetes állapotunk. But I started to see differently. De aztán másképpen kezdtem látni. We're always diseased. Mindig betegek vagyunk. What's our disease? Mi a betegségünk? This is the disease Prabhupada called skin disease. Prabhupád ezt úgy hívta, hogy bőrbetegség. We think we're this body. Azt gondoljuk, hogy ez a test vagyunk. That's the disease. You think you're your body. I think I'm my body. Ez a betegségünk, hogy azt gondoljuk, hogy mi ez a test vagyunk. And chanting Hare Krishna, that's the cure for the disease. És a Hare Krishna éneklése az a gyógyszer erre a betegségre. So he would say things to you. You could see it this way, you could see it this way, you could see it up on this level. Different levels you could understand. Prabhupád, amikor beszélt, akkor láthattad a dolgokat ezen a szinten, azon a szinten és amazon a szinten, mert különböző szintek vannak, ahogy láthatjuk. Jai Shri Shri Gaunitai, Shri Shri Radhashama Sundar, Shri Shri Giriraj Maharaj ki. Jai! So the first morning walk I went with Srila Prabhupada. Az első reggeli sétán részt vettem Srila Prabhupáddal. Now let's go back the day before. The day I became his servant. Visszamegyünk abba az időben, amikor még nem voltam a szolgája. I think I told you, I went in the room with Kirtanananda. He introduced me. Mondtam nektek, hogy bementünk a szobába Kirtananandával, ő bemutatott Prabhupádnak. Prabhupada didn't pick his servants. Nem Prabhupád választotta a Not szolgáját. generally. Általánosságban nem. He didn't even say, "I need a servant." Azt sem mondta, hogy szükségem van egy szolgára, Whatever Krishna provided. hanem elfogadtam, amit Krishna adott neki. So I was introduced to Shrutakirti. He's a very good cook, but he doesn't know how to massage. És így mutatott be, hogy ez egy Shrutakirti, nagyon jó szakács, de nem tud masszírozni. Prabhupada said, anyone can massage. Prabhupád megmondta, hogy mindenki tud masszírozni. He said, that wasn't true. De ez nem volt igaz. He had very specific qualifications. Prabhupád nagyon pontos képesítéseket kívánt meg. If you sweat, you couldn't massage. Ha izzadsz, akkor nem szabad Your masszírozni. hands were wet. Vizes a kezed. Or if you had calluses on your hands, couldn't massage. Vagy hogyha vannak bőrkeményedések a kezeden, akkor nem lehet masszírozni. One devotee massaged one day. Prabhupada said, "You massage like a girl." Egy bakta masszírozta Prabhupádot egyik nap, és Prabhupád azt mondta neki, hogy úgy masszírozom, mint No egy lány. offense to girls. Ez nem sértés a lányok He felé. liked, I told you, strong massage. Prabhupád szerette az erős masszást.
Reminds me of nowadays in sports, they have these men that are women that beat all the women in sports. Most eszembe jutott ez, hogy mostanában férfiak is versenyezhetnek a nőkkel, és akkor így legyőzik őket. Demon crazy people we have running the countries. The crazy people. Démon őrült emberek irányítanak országokat, teljesen őrültek. Did you see in the US a swimming team? The girl, she was this big. This other girl, trans girl, she's this big. She won everything. Volt egy verseny Amerikában, és volt egy ilyen pici lány, meg egy ilyen dupla akkora transz lány, és akkor mindenkit legyőzött. Anyway, I'm in the room that Prabhupada, he reached under his desk. My very first hour, first minutes of his being his personal servant, he reached under his desk and he grabbed his lota. Prabhupád ott ült a szobába, és benyúlt az asztal alá. Az első óra, igazából az első percek, amit vele töltöttem, benyúlt az asztal alá, és elővette a lótáját. And he gave me my first instruction. És megadta nekem az első utasítást. He said, follow me. Kövess engem. What an instruction. Milyen instrukció ez? It's an eternal instruction. Follow me. That's our only business, is to follow the Guru. We have no other business. Ez egy örök utasítás. Kövess engem. Ez a dolgunk, nincs más dolgunk, mint hogy követjük a Gurut. That's what I said. Whatever he says, you can take it on simple level, you can take it on very advanced level. Ahogy mondtam, bármit is mondott, el lehet fogadni egy ilyen egyszerű szinten, meg egy nagyon fejlett szinten is. So I followed him. Szóval követtem őt. He went out the door about 5 meters, said, wait here. Kiment az ajtón, ment 5 métert, és azt mondta, hogy itt várj. I stopped and waited. Megálltam és vártam. Then he took the loti, went behind the bushes, the trees, up ahead. Kiment és a bokrok mögé ment. Then he came back and handed me the lota. Visszajött és odaadta a lótát. He said, now you wash it with the soil and water, put it back under my desk. És akkor mondta, hogy most elmoshatod földdel, és meg utána vízzel, és visszateheted az asztalom alá. That was my very first service I did for him as his personal servant, was clean his lota after he used the bathroom. Ez volt az első szolgálatom, hogy kitisztítottam a lótáját, miután elment a mosdóba. And it was the last time I had to clean his lota. És ez volt az utolsó alkalom, hogy kitisztíthattam a lótáját. Because I was going on the morning walk every day. Mert minden reggel mentem reggeli sétára. And Prabhupada's rooms were cleaned, cooker was polished, his lota was polished, his sheets were changed, everything done by all the Matajis, while the men are on the morning walk. They're doing everything in Prabhupada's rooms. És mire visszaértünk, addigra ki volt takarítva a szoba, ki volt fényezve a lóta, át volt cserélve az ágynemű, mert amíg a férfiak reggeli sétán voltak Srila Prabhupáddal, addig a Matajik mindent megcsináltak a szobában. And he knew what was going on. És tudta, hogy mi történik. A few days later when we were in San Francisco, Pár nappal később, amikor San Franciscóban voltunk, Prabhupada gave a lecture in one hall. They rented a hall. He gave a lecture. Prabhupád egy előadóteremben tartott leckét. After the lecture, all the devotees, they came up, surrounded Prabhupada. És a lecke után mind az összes bakta körbevette Prabhupádot. Offering obeisances, Ajánlották a hódolatokat. standing up, just waiting for Prabhupada to say something. Felálltak és csak várták, hogy Prabhupád mond valamit. He said, where's Jayananda? És Prabhupád kérdezte, hogy hol van Jayananda. They said, oh, he's in the kitchen, Srila Prabhupada. He's making popcorn for Harinam. A konyhában van, pattogatott kukoricát főz a Harinámra. Well, all these devotees are around Prabhupada. He's saying, where's Jayananda? The only one he didn't see. Ott voltak a bakták körülötte, és egy valakit nem látott, és ezért kérdezte, hogy hol van Jayananda. So Prabhupada got up off the Vyasasana, went into the kitchen to say hello to Jayananda. Prabhupád felkelt a Vyasasánról, és bement a konyhába, hogy köszönjön Jayanandának. So many times, Prabhupada would say, my Guru Maharaj said, don't try to see Krishna. Nagyon sokszor mondta, hogy Prabhupád, hogy az ő lelki tanítómestere azt mondta, hogy ne próbáld látni Krishnát. You serve in such a way that Krishna wants to see you. Szolgálj egy olyan módon, hogy Krishna akarjon téged látni. This is our business. Try to be noticed by serving.
Ez a mi dolgunk, hogy megpróbáljuk, hogy a szolgálatunk miatt figyeljenek fel ránk. I always noticed when I was doing my service for Prabhupada, he would say so many wonderful things. Ezt annyiszor láttam, amikor csináltam a szolgálatomat Srila Prabhupádnak, olyan szép dolgokat mondott. So my first morning walk, Az első reggeli sétán, that was in Dallas, Texas. Dallasban, Texasban, Prabhupada had his chadar on. Prabhupádon rajta volt a csadarja. I have that chadar. Most megvan nekem az a csadar. And the sun came up. Feljött a nap, So as the sun came up, of course, it started to get a little warm. és ahogy feljött a nap, akkor persze egy kicsit melegebb lett. Prabhupada handed me, took it off and wrapped around and just handed it to me. Prabhupád levette a csadarját, összehajtotta és odaadta nekem. And I have the tape machine on my shoulder. I'm trying to do something with the chadar. És a vállamon ott volt a felvevő, és akkor próbáltam valamit csinálni a csadarral. And he took it back. És visszavette tőlem. And he showed me how to fold the chadar. És megmutatta, hogy kell egy csadart összehajtani. I didn't even know how to fold the chadar. Azt se tudtam, hogy kell egy csadart összehajtani. There's a picture of Prabhupada and I holding the chadar as he's showing me how to fold it. Very first picture with me as his servant. I see it. It's a very happy photo. Van egy fénykép is erről, hogy Prabhupád ott áll, és kezében van a csadar, és épp mutatja nekem, hogy kell összehajtani. Ez az első fénykép, amin ott vagyok vele, egy nagyon boldog fénykép nekem. Because it gives me a reminder. I didn't know how to do anything, even fold a piece of cloth without him helping me. Mert emlékeztet arra, hogy semmit se tudtam ő nélküle, még azt se tudtam, hogy egy ruhát hogy kell összehajtani, anélkül, hogy ő segítene nekem. And again, he didn't say, "You're so stupid you can't fold the chadar." No, he just showed me what to do, very kindly, very mercifully. És nem azt mondta, hogy mennyire ostoba vagy, még egy ruhát se tudsz összehajtani, hanem szépen egyszerűen csak megmutatta nekem, hogy nagyon kedvesen, hogy kell összehajtani. So I told you, morning walk was special time with Prabhupada. Szóval mondtam, hogy a reggeli séta az egy különleges idő volt Prabhupáddal. Maybe he'll ask a question, Lehetett kérdezni kérdéseket, talk with the different devotees. beszélt különböző baktákhoz. Everyone was eager to have that special moment with Prabhupada. Mindenki nagyon mohó volt, hogy megkapja ezt a különleges pillanatot Srila Prabhupáddal. So there was one young brahmachari, probably the first and only walk he would ever be on. Volt egy fiatal brahmacsári, jó eséllyel az első és egyetlen reggeli séta, amire ment. And I could see he was eager to ask a question. És látszott rajta, hogy nagyon vágyik arra, hogy feltegyen egy kérdést. But he was a little afraid. De félt, szégyenlős volt. Because sometimes it was apparent Prabhupada just wanted to walk and chant. Mert néha volt olyan, hogy a reggeli séta alatt Prabhupád nem szólt semmit, csak dzsapázott. So the walk's going on, the whole walk he never asked a question. És akkor az egész séta alatt ez a Prabhu nem kérdezett. And then Prabhupada walks back to the car. És akkor Prabhupád megy vissza az autóhoz. I open the door at the back seat. Prabhupada gets in and sits down. Kinyitom a hátsó ajtót, Prabhupád beül. The brahmachari is still there, just a few meters away. A brahmacsári még mindig ott van, csak egy pár méterrel arrébb. And I'm getting ready to close the door. És készülök rá, hogy becsukjam az ajtót. Close the door on his question. Hogy rácsukjam az ajtót a kérdésére. And he's standing there with his hands folded. Ott áll összetett kézzel. And he can see it's all over. És már látja, hogy ennek most itt vége. Prabhupada, how do I become Krishna conscious? Prabhupád, hogyan leszek Krishna tudatos? Kind of a silly question. Egy szempontból ostoba kérdés. And Prabhupada looked at him. Prabhupád ránézett, And he said one word. és egy szót mondott. And then he looked forward. És utána előre nézett. That meant he was finished. That I knew. És tudtam, hogy ez ennyi volt. Signals, his bodily signals. A test beszédével adott egy jelzést. I shut the door, Becsuktam az ajtót, walked around the other side, sat down beside Prabhupada, and the car took off. körbe mentem, beültem a másik oldalról, és elhajtott az autó. One word.
Egy szó. What's the word? Mi a szó? Csend. Come on, I'm not going to tell you. Somebody has to try. Nem mondom meg, valakinek próbálkozni kell. Desire. Ooh. Desire. Vágy. All you need to do to become Krishna conscious is desire to be Krishna conscious. Annyit kell tenned a lelki, a Krishna tudatban, hogy vágysz arra, hogy Krishna tudatos legyél. That's all the living entity does. Ennyi, amit az élőlény csinál. We have no other business other than desiring. Nincs más dolgunk, mint vágyni. We're always desiring. Mindig vágyakozni. What do we say? Not a blade of grass can move without the sanction of Supreme Personality of Godhead. Azt mondjuk, hogy még egy fűszál sem mozdul az Istenség legfelsőbb személyisége akarata nélkül. That means we can't even take a footstep without Krishna's sanction. Ez azt jelenti, hogy még egy lépést sem tudunk tenni Krishna engedélye nélkül. But what do we do all the time? We desire. De mi az, amit csinálunk? Vágyunk. So many desires. Annyi vágyunk van. Krishna consciousness is a process purifying our desires. A Krishna tudat az a folyamat, amivel meg tudjuk tisztítani a vágyainkat. Figuring out desire to serve Krishna this way, that way, so many ways, serve Krishna. Vágyakozni arra, hogy szolgáljuk Krishnát, így vagy úgy, annyi módja van. And gradually you have to cross off all those other desires. És végső soron a többi vágyat, ezt ki kell húzni. Nice husband, nice wife, nice children, nice job, nice house, nice car. So many desires we have. Jó feleség, jó férj, jó gyerekek, jó munka, jó kocsi, annyi vágyunk van. But sooner or later, all those desires, we have to kick them away. De minél hamarabb az összes többi vágyunkat, ezt ki kell rúgnunk. That's what the chanting of Hare Krishna is for. Help us. Erre szolgál a Hare Krishna éneklés, hogy segítsen bennünket. See things clearly. None of these desires will satisfy us. Hogy tisztán lássuk a dolgokat, hogy ezek a vágyak nem fognak bennünket elégedetté tenni. Only service. Csak a szolgálat. I could tell you, but I won't bother. Nem mesélhetnék, de I will, okay. You know, I always like chocolate so much. mindig szerettem a csokit nagyon is. And when you go to India, it's like impossible to get decent chocolate. És Indiában rendes csokit szerezni, ez lehetetlen. Tastes like sweetened wax. Úgy olyan íze van, mint az édesített fagyúnak. And then when you come to the West, you find, especially here, Europe, very nice chocolate, Belgium chocolate, this chocolate, that chocolate. De aztán nyugaton, főleg itt Európában, belga vagy svájci csokik. So when we left India like 3 months ago in Australia, devotees, they bought me chocolate, Elmentünk Indiából, és akkor 3 hónappal ezelőtt Ausztráliába, és ott a bakták vettek nekem csokit. I still have half the bar sitting in my carry-on bag. I don't even care anymore. És fele még mindig benne van a bőrödben, mert nem is érdekel. I think Vrindavan did it to me over the last 5 years, even cured my desire to have chocolate. Ezt Vrindavan csinálta velem az elmúlt 5 évben, hogy meggyógyította ezt a vágyat, hogy csokit akarok. I feel like I need a funeral ceremony for the poor chocolate bar sitting in my bag. Azt hiszem, hogy egy temetési ceremóniát kell bemutatnom szegény csokiknak, akik még mindig ott árválkodnak a bőrödben. Just by devotional service, you just do a little devotional service for the Lord. He starts to take away all these things that are so important. Ilyen az odaadó szolgálat. Hogyha csinálsz egy kis odaadó szolgálatot, akkor az Úr elveszi ezeket a dolgokat, amik olyan fontosnak tűnnek. We there in Vrindavan, we have one desire left, I think. Vrindában, ahogy élünk, azt hiszem csak egy vágyunk maradt. Decent place to live in. Egy normális ház, ahol lakhatunk. We live in a place about as big as the room we're living in here. What's it called? Gurudev Bhavan. Our place is about the same size. Akkor a helyen lakunk körülbelül, mint az a szoba itt a Gurudev Bhavanban, ahol most lakunk. 5 years we've been living in a place that big. And we think, please give us a bigger place, Krishna Balaram. Can you do that? 5 éve egy ekkora helyen lakunk.
Krishna velem, hagyjatok már egy nagyobb, normális helyet, meg tudnátok ezt tenni? We haven't given up hope yet. Hát még nem adtuk fel a reményt. Any questions? Van valami kérdés? Hare Krishna, yes. May we hear the detailed schedule of Srila Prabhupada? Schedule. That'll take some time. We'll do that this evening. Is that okay? Because it's more than 5 minutes to describe it nicely. Hallhatjuk Srila Prabhupádnak a napi rendjét. Hát az kicsit több idő, mint 5 perc, úgyhogy majd este inkább akkor beszélek erről. But make sure I start off with that. Biztosítsuk, hogy ezzel kezdjük. Okay. What was Srila Prabhupád's favorite foods? Favorite food? Mi volt Srila Prabhupád kedvenc étele? Well, we know growing up, what was he called? Kachori. Kachori Mukhi. He said they would have stuffed him in his vest. He had a little vest where he would put his kachoris. Tudjuk, hogy amikor felnőtt, akkor úgy hívták a szülei, hogy Kachori Mukhi, mert kacsorikat dugdosott a mellényének a zsebeibe. And what did I say? His words were, I just want to go back to the spiritual world and eat kachori and laddu with Krishna. És az előbb meséltem, hogy mondta ezt, hogy vissza akarok menni a lelki világba, hogy kacsorit és ladut ehessek Krishnával. But when I was with him, he didn't eat kachoris very often, very rarely. De amikor vele voltam, nem evett kacsorit gyakran, nagyon ritkán. Just on special days. Csak különleges napokon. He enjoyed kachoris, nice good samosas. Nagyon szerette a jó kacsorikat, szamószákat. But regular day, every lunch, rice, chapatis, dal and sabzis, every day, chapatis, every day I was with him, chapatis. De egyébként, amit minden nap evett, az rizsdál, szabcsi és csapáti. Csapátit minden nap evett, amíg vele voltam. He liked properly prepared Indian type food. A megfelelően elkészített indiai ételeket szerette. He said except for India, no one knew how to cook properly. Azt mondta, hogy Indián kívül senki se tudja, hogy kell főzni. The problem is most of us don't know how to cook Indian food properly. A probléma az, hogy a legtöbbünk nem tudja, hogy hogy kell indiai ételt főzni. Like I say, when Jamuna cooked, everything tasted very different, everything looked different. Mondtam, hogy amikor Yamuna főzött, akkor minden nagyon más ízű volt, minden nagyon másképpen nézett ki. But usually you order everything looks the same, every sabji looks the same, it's kind of brown and gushy, and so to know how to cook properly. De egyébként, hogy bármilyen szabzsit is nézel, ugyanúgy néz ki, ugyanolyan flöttyös, ugyanolyan barnás, de meg kell tanulni szépen főzni. He liked puffed rice very much. Szerette a puffasztott rizst. Muri. Puffed rice and peanuts. Puffasztott rizs mogyoróval. He said puffed rice was innocent. Azt mondta, hogy a puffasztott rizs az ártatlan. It's an interesting word. It was innocent. It means you can eat all you want, but it's not going to give you indigestion. It's very light. Egy érdekes szó, de ez azt jelenti, hogy annyit eszel, amennyit csak akarsz, de nem fogja zavarni az emésztésedet, mert nagyon könnyű. So very nice to have at night. It can fill you up, but it doesn't knock you out. Szóval estére nagyon jó, mert tele leszel tőle, de nem üt ki. And he said when he was young, favorite nimbu pani. És azt mondta, hogy amikor fiatal volt, akkor nagyon szerette a nimbu pánit. Just lemonade, lemon, sugar, water, that's all. Limonádé. When he was at Bhaktivedanta Manor, he was talking to a group of Indians one evening. Amikor a Bhaktivedanta Manorban volt, akkor egyik este egy csapat indiaival beszélt. And they were saying how difficult to give up tea. És arról beszéltek, hogy milyen nehéz feladni a teát. Prabhupada really had a thing about tea. Prabhupádnak tényleg volt valami a tea ellen. From his grahasta life. He didn't like watching his wife have tea. A grihaszta életéből nagyon nem szerette látni, hogy a felesége teázik. And these Indians were saying, very difficult to give up, Prabhupada. És akkor ez az indiai azt mondta, hogy ezt nagyon nehéz feladni, Prabhupád. He said, just drink nimbu pani. Mondta neki, hogy csak igyál He said, very nice, have a nimbu pani. Az nagyon jó, csak igyál nimbu pánit. He said, my wife, she was addicted to tea. A feleségem teafüggő volt. He said, finally I said to her,
either the tea goes or I go. Végül azt mondtam neki, vagy a tea megy, vagy én megyek. Then he looked at him, he said, here I am. És akkor rájuk nézett, és azt mondta, hogy hát itt vagyok. It was a joke, but a funny joke. Ez egy nagyon I vicces. said, Prabhupada, very funny. Prabhupád nagyon vicces volt. Yes. I'm wondering about during Prabhupada's time if there were any ladies that were managing, like managers, and what was his opinion about ladies being managers? Not gurus, but managers. Hogy kíváncsi vagyok, hogy Srila Prabhupád idejében voltak-e hölgyek, akik vezetést csináltak, és mi volt Srila Prabhupád véleménye a hölgyekről a vezetésben? I seen it once. There's a letter he wrote to Jamuna. Láttam egyszer egy levelet, amit ő írt Yamunának. She was expert manager. Ő egy különlegesen jó vezető volt. Just like I don't know how many of you have spent time around my wife. She's expert manager. Nem tudom, mennyi időt töltöttetek a feleségemmel, ő is egy kiemelkedő vezető. And of course Jamuna had, Gurudas was her husband, so he was temple president. És Yamunának a férje Gurudas, ő volt a templom prezident. But practically speaking, she was manager. De gyakorlati szempontból Yamuna volt a vezető. Anyway, in the letter, to paraphrase, Prabhupada said, women manage internally, men manage externally. Átfogalmazom, de a levélben azt mondta Prabhupád, hogy a hölgyek belülről menedzselnek, a férfiak meg kívülről. Does that make sense? Ez így érthető. But I mean, now I know we have President of Hawaii is a woman, President of Alachua is a woman, President of Washington D.C. is a woman, President of Bhaktivedanta Manor is a woman. So I know at least 4 women managing centers in ISKCON. De most már Hawaii-nak, Alachuának, a Bhaktivedanta Manornak, és még egy Washingtonnak a prezidentje az egy Mataji. I know that in 1970 or 71, one couple were in Trinidad. Emlékszek, hogy 1970-ben vagy 71-ben volt egy házaspár, akik Trinidadban voltak. Names were Vaikuntanath and Saradia. Vaikuntanáth és Saradia. She was artist. A Mataji egy művész volt. And she had been initiated Brahmin by Srila Prabhupada. És egy avatott brahmana volt. And at that time he wasn't. És a férje akkor még nem volt az. And Prabhupada wrote a letter and said that she could give him Brahmin initiation. És Prabhupád írt nekik egy levelet, hogy a Mataji adhat brahmana avatást a férjének. Yeah. So that was pretty special. That was, say, a one-off thing that makes some people crazy, especially in India. Ez egy nagyon különleges dolog volt, ami több páran így megbolondulnak, főleg Indiában. Before the opening of Krishna Balaram Mandir, just days before the opening, A Krishna Balaram templom megnyitása előtt, egy pár nappal korábban, Prabhupada called me into his room Prabhupád behívott a szobájába, and he said, "This is Vrindavan." és mondta, hogy ez itt Vrindában. And he said the women couldn't be doing arti, couldn't be seen on the altar in Vrindavan. A nők nem mehetnek az oltárra, nem csinálhatnak áratit, nem lehet őket ott fent látni. Because of the local culture. A helyi kultúra miatt. He said, but they can work behind the scenes. De a színfalak mögött ott dolgozhatnak. In other words, they could do everything. Cook, dress the deities, everything. He said they could do. Amit azt jelenti, hogy bármit csinálhatnak, főznek, öltöztethetik a murtikat. And everywhere else in the world, there were head pujaris in so many temples around. So that's management. És bárhol a világon, meg sok fő pujári van, az is vezetés. Mother Narayani, she was head pujari in Calcutta for 15 years. Narayani Mataji Kalkuttában 15 évig volt a fő pujári. That's management. Az is menedzsment. Yeah. Prabhupada taught her, he taught Shalavati, he taught Jamuna how to do the deity worship. Prabhupád ezeket a Matajikat tanította, hogy hogyan kell murtikat imádni. I remember in those days, 70, 71, 72, he would
asked Jamuna to lead the kirtan. Emlékszek, 1970-ben, 71-ben, 72-ben ő kérte Yamunát, hogy ő vezesse a kirtán. That was in Delhi, wasn't in the US, it was in India. Delhiben volt, nem az Egyesült Államokban, hanem Indiában. Prabhupada encouraged everyone. Prabhupád mindenkit biztatott. Qualification was what was important. Qualification. A képesítés volt fontos. And I think at one point, 1970, in Tucson, Arizona, he had his disciple, female disciple, was temple president for some time. És úgy emlékszek, hogy 1970-ben Tucsonban, Arizonában volt egy Mataji tanítványa, aki a templom prezident volt egy ideig. That I remember. Arra emlékszek. Okay. Very quiet. Nagyon csendesek vagytok. Yes. Yes, you. Prabhuji. I was wondering, maybe this topic already was there, but I was wondering about how Prabhupada would he take care of his health, would he take medicine, what kind of medicine, what was his opinion about this? Lehet, hogy volt már erről szó, de Prabhupád hogyan őrizte meg az egészségét, hogy szedette gyógyszereket, vagy mi volt az ehhez kapcsolatos szokása? I think I described that the other evening. I got into details about that. Maybe you weren't at that class. Egyik este meséltem erről részletesen, de úgy néz ki, hogy nem voltál azon a leckén. But he said 3 things kept him alive. Azt mondta, hogy 3 dolog tartotta életben. Everyone knows, remember, you can say. Aki emlékszik, az mondhatja. Morning walk, Reggeli séta, massage, masszázs, and his Ayurvedic medicine. és az ayurvédikus gyógyszer. I just described last night. Tegnap este Yogendra Ras, he took 1 pill every other morning before the morning walk. Yogendra Ras ezt szedett minden másnap a reggeli séta után. And it was like an all-around tonic. És ez egy ilyen erősítő szer. Otherwise, while I was with him, he never took any medicines, no. Máskülönben, amíg vele voltam, semmi más gyógyszert nem szedett. And the only way I knew he didn't feel well, he would call me in before the massage. És onnan tudtam, hogy rosszul van, hogy masszázs előtt behívott. And said, make khichdi for lunch today. És azt mondta, hogy csinálj kicsrit ebédre. That meant he didn't feel well. Az jelentette azt, hogy nem érzi jól magát. And he told me his khichdi was 2 parts rice, 1 part dal, split mung dal. És a kicsri az úgy nézett ki, hogy 2 rész rizs, 1 rész mungdál, With salt and turmeric. sóval és kurkumával. But I wouldn't go in the room. He wouldn't say, oh, I have a headache, I have my stomach, I think I have a fever. He just said, make khichdi today. Ha bementem a szobájába, nem azt mondta, hogy fáj a fejem, rossz a gyomrom, vagy lázas vagyok, hanem annyit mondott, hogy csinálj kicsrit ebédre. One morning, right before massage, before I would start preparing his cooker, he called me in the room. Egyik délelőtt, közvetlenül mielőtt elkezdtem volna előkészíteni a főzőedényt, behívott a szobájába. And he said, today, he said, no lunch. És azt mondta, hogy ma nem lesz ebéd. So that meant he really didn't feel well. Az azt jelentette, hogy nagyon rosszul érzi magát. So for me, it was very mixed, Szóval nekem ez nagyon ilyen kevert érzés volt. because it made my life much easier not giving him massage while the cooker's on the stove, which always gave me anxiety. Ami azt jelenti, hogy könnyebb volt, mert nem volt fönt a tűzhelyen a főzőedény, miközben masszíroztam, mert ez mindig aggodalmat okozott nekem. But him saying he didn't want lunch, that was very sad. De látni azt, hogy nem akar ebédelni, az meg nagyon szomorúvá tett. So then I started giving him his massage. És aztán masszíroztam őt. About 10 minutes into the massage, he said, you can make khichdi for lunch. És akkor 10 perccel a masszázs kezdete után azt mondta, hogy csinálhatsz kicsrit ebédre. I said, Prabhupada, I haven't even started anything. De Prabhupád, még el sem kezdtem semmit. He said, that's all right. After massage, he said, just make khichdi. Semmi gond, majd a masszázs után elkezded. So then another 20 minutes go by during the massage. Még 20 percig masszírozom. He said, you can make full lunch today. Rendes ebédet is csinálhatsz ma. So I guess that's how
how important the massage was. During the course of the massage, he just started feeling better and better. He said, make full lunch. Szóval azt hiszem, ilyen jó volt a masszázs, hogy menet közben akkor azt mondta, hogy csinálhatsz teljes rendes ebédet. I said, Prabhupada, I haven't done anything. De Prabhupád még nem is kezdtem. That's okay, he said, whenever it's ready, he said, I'll take prasadam. Nem baj, mert ha kész lesz, akkor leszek. But I knew I had to get it very quickly together. De tudtam, hogy nincs sok időm összerakni. But that was, so that's what he did. Szóval According to your health, you also eat or don't eat according to your health. Az egészségednek megfelelően eszel, vagy nem eszel. Yeah. But otherwise there was no special thing. Every regulation, one most important thing you can do for your health. Máskülönben nem volt semmi extra. A szabályozottság az, amit csinálhatsz leginkább az egészségedért. And he also told me, he said, best thing is you cook for yourself. Azt is mondta, hogy a legjobb, hogyha magadnak főzöl. He said, if you cook for yourself, you'll never be sick. Ha magadnak főzöl, sosem leszel beteg. He said, because even your food tastes like garbage, you'll think it's good. Mert akkor is, hogyha borzalmasat főzöl, te úgy fogod gondolni, hogy ez nagyon finom. Because you made it. Whatever you make, you think is good. Bármit is főzöl, azt fogod gondolni, hogy ez So that was his instruction. He also said two kinds of prasadam. Azt is mondta, hogy kétféle prasádam van. Opulent and sumptuous. Sumptuous. Tápláló. Gazdag és tápláló. Sumptuous means very tasty. Gazdag és nagyon ízletes. Opulent, he said, is meant for Radhashama Sundar. A gazdag, arra azt mondta, hogy ez Radhashama Sundarnak van. Opulent means you cook with ghee and sugar. A gazdag az azt jelenti, hogy ghee-vel és cukorral készül. Oh, you not sugar people. Krishna likes sugar. Vannak, akik cukorellenesek, de Krishna szereti a cukrot. If you want to please him, give him lots of sweets. Ha elégedetté akarod tenni, adjál neki sok édességet. Giriraj, he loves sweets. Giriraj, ő meg imádja az édességet. Maybe you don't like sugar. He likes sugar. Te lehet, hogy nem szereted a cukrot, de ő igen. And he said, sumptuous means very tasty. Ez a tápláló, ez meg azt jelenti, hogy nagyon ízletes. And he said, prasadam for the devotee should be very tasty. A bakták prasádomnak nagyon ízletesnek kell lenni. He said it should be so tasty, devotees don't even think about eating anything else except what's there in the temple. Annyira ízletesnek kell lenni, hogy a bakták nem is gondolnak arra, hogy bármi más tegyenek, mint ami a templomban van. That's management responsibility. Everyone should be satisfied whenever they eat. Fully satisfied. Ez a menedzsmentnek a feladata, hogy mindenki olyan elégedett legyen, hogy teljesen elégedett. Yes. Okay. Your turn and then your turn. Okay. Yes. You didn't told us the Rasagula story. Rasagula story. Okay. That was in New Vrindavan. Ez új Vrindavanban volt. And that was right when I joined him for the second time. Ez akkor volt, amikor másodszorra csatlakoztam. So Kirtanananda, he asked Prabhupada, can you teach us how to make rasgullas? We're having trouble making nice rasgullas. Kirtanananda kérte Srila Prabhupádot, hogy meg tudod-e nekünk tanítani, hogy hogyan kell raszagullát csinálni, mert nem boldogulunk vele, nem tudunk jó rasszagullákat csinálni. So Prabhupada said, oh, okay, you prepare the paneer, sugar water ready, and you call me. És akkor Prabhupád mondta, hogy jó, készítsétek elő a panírt, csináljátok meg a szirupot, és akkor hívjatok. So of course, in one way very simple, but also you have to do everything just right. Egy szempontból nagyon egyszerű, de más szempontból meg mindent pontosan jól kell csinálni. So the devotees prepared everything. Prabhupada came into the kitchen. A bakták előkészítettek mindent, Prabhupád bejött a konyhába. And watching Prabhupada cook was another kind of ecstasy. És nézni Prabhupádot, ahogy főz, az egy másik fajta extázis volt. See him in the kitchen, seeing him playing mridanga, these were extra special events. Látni őt főzni, látni őt mridangázni, ezek különleges események voltak.
So he had the devotees are rolling the balls. És ott voltak a bakták, golyózták a rasagullát. They put them all under the sugar water. Betették a szirupba. And Prabhupada has the ladle and he's just bouncing everything around. Prabhupádnak volt a kanala, és akkor azzal így keverte. And we're all watching Prabhupada with the ladle, you know. És mindannyian néztük Prabhupádat. Kirtanananda is there, Brahmananda Maharaj is there, Kaladri, myself, and Prabhupada's. Kirtanananda, Brahmananda, Kaladri, és én, és akkor Prabhupád megkeverte. And of course they all puff up, they like double in size. És persze mindannyiak így megszívta magát, és dupla méretűre nőttek. So then after 5 minutes or so, Prabhupada handed the ladle to Kirtanananda, the little spoon, and said, okay, now you take over, you do that for another 5-10 minutes. És akkor 5 perc után Prabhupád odaadta a kanalat Kirtananandának, és mondta, hogy ugyanezt kell csinálni még egy 5-10 percig. I forgot one thing. De elfelejtettem egy While dolgot. Prabhupada's still doing it, he looked at Brahmananda. Miközben Prabhupád csináltam, akkor ránézett Brahmanandára, He said, you've already half eaten them. és azt mondta, hogy te már félig megetted őket. So there's lusting over them. You can't lust over what you're preparing for the deities, and that's not a good thing. Nem lehet vágyakozzal rápillantani azokra a dolgokra, amit a murtiknak készítesz. His face turned all red, Brahmananda's face got all... Teljesen elvörösödött. So then he handled the spoon to Kirtanananda, said, now you take over. Átadta ezt a keverő lapátot Kirtananandának, és mondta, hogy akkor most csinálta. And Prabhupada walked out of the room. Prabhupád kisétált a szobából. As soon as he left the room, all the rascal is shrunk back to the original size. Ahogy kiment a konyhából, az összes rasszagula összement. They never expanded again. És soha nem nőttek utána már. So they failed. És nem sikerültek. We still ate them all. Persze megettük őket. Even a bad rascal is better than no rascal. Egy rossz rasszagula is jobb, mint hogyha nincs rasszagula. But as soon as he left, they decided that they were finished. They did their job. De ahogy Srila Prabhupád kiment, ők úgy gondolták, hogy hát ők nem dolgoznak tovább. That was Prabhupada's mystic powers. He had mystic powers, I know. Ez volt Prabhupád misztikus erején, tudom, hogy voltak misztikus képességei. Okay. I think we should stop here, 9 o'clock. Azt hiszem, be kell fejeznünk, 9 óra van. This is a farm here. You all have lots of work to do, lots of seva. Ez egy farm, sok szévátok van. All right. Srila Prabhupada ki jai. Please come this evening. This evening will be the end. And if you have any questions, this evening will be the time to ask those questions. Gyertek vissza este, az lesz az utolsó alkalom. Ha van kérdésetek, akkor este lesz rá alkalom. Hare Krishna. Thank you. Jai!